gratulálok a Budaörsnek a mérkőzés megnyeréséhez. Isten, igazából azt gondolom, hogy alapvetően az a 3 vagy 4 kihagyott 7 méteresünk az elején az nagyon lehúzott minket, az biztos, hogy megadott egy olyan alaphangulatot a hazaiaknak, hogy abból tudtak erőt meríteni. Negyed óráig, talán 18 percig ott szépen haladtunk fej-fej mellett, de ezek az apró hibák, vagy nagyobb hibák, ezek minket folyamatosan húztak le, a hazai csapatot meg ott folyamatosan emelte. Gyakorlatilag én ebben biztos, hogy látom az első félidei teljesítményünk okát. A második félidőben ott meg már egyértelműen kijött az, hogy mondjuk a kapusok közötti különbség hogyan mutatkozott meg. Tehát amíg az ellenfélnél folyamatosan védések voltak, vagy védett lövések voltak, nálunk gyakorlatilag alig. Mondjuk azt mondom, hogy védekezésben még valamelyest előreléptünk az elmúlt héthez, vagy az elmúlt hetekhez képest, és éppen a támadó játékunk volt teljesen értékelhetetlen. Én is szeretném gratulálni a győzelemhez. Úgy gondolom, hogy nagyon motiváltan érkeztünk ide, és végre a védekezésünk, ahogy mondtad, elég is sikerült előrelépni. Viszont elől a támadásban rossz döntéseket hoztunk, elhamadtak a helyzetünket, és ez kijött a második félidőn. Köszöntök mindenkit, köszönjük szépen a gratulációt. Hát tudtam, hogy ilyen nehéz mérkőzés lesz, tehát héten több problémával küzdöttünk, sérülés, betegség, úgyhogy arra kértem a játékosokat, hogy mindent adjanak bele ezen a héten, és hát örömmel látom, hogy ez meg is történt, és hát ugye minden rangadónak a kulcsa a védelem és a kapus teljesítmény, és ebben ma szenzációsak voltak a lányok, mert csak kinyögöm. Ugye a védelem is, kapus teljesítmény is, tehát amióta itt edző vagyok, azóta szerintem ilyen jól ez nem funkcionált, ez a két dolog együtt. Úgyhogy ennek köszönhetjük a sikert, és elől meg voltak azért vezéregyeniségek, hogy a Barbie hiánya után ők megtudták, hogy Vivi nagyon jól játszott, meg Jovi, nem szeretek kiemelni külön játékosokat, de ezek nagyon fontos dolgok voltak, hogy egyénileg hozzá tudtak tenni. A Sisi is, ugye sérülésből jött ő is, de mindenki, tehát aki pályára került, nagyon jó teljesítményt tudott nyújtani, és ez volt a siker kulcsa. Nyilván nagyon fontos győzelem volt, de nem szeretnénk itt megállni, és tesszük tovább a dolgunkat. Köszönöm szépen, és most további sok sikert a Vasas. Hát köszönjük a gratulációt. Nagyon büszke vagyok az egész csapatra, mert azt gondolom, hogy amit egész héten beszéltünk, mint védelemben, mint támadásban, ezt meg tudtuk valósítani a pályán. Nagyon jó védekezés, és egy nagyon jó kapus teljesítmény volt, azt hiszem ennek ez a kulcsa mindennek. Tényleg egész héten az ág is húzott minket, ugye betegségek, sérülések, és örülök, hogy mindenki bele tudta tenni azt, amit bele kellett tenni ebbe a mérkőzésbe, és hát győzelem lett a vége. Ki büszke vagyok a csapatra.